eseményeként egy nagy művészről, tudósról és zenei nevelőről, Kodály Zoltánról, Alsó-Csitári emléktáblájánál. Dnes slávnostné zhromaždenie. Zišli sme sa tu, aby sme si pripomenuli jednu udalosť spätú s týmito dňami, v ktorých znejú krásne ľudové, ako aj zborové piesne. Zaspomíname si na veľkého vedca a hudobného vychovávateľa Zoltána Kodája pri jeho pamätnej tabuli Čitára. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem Kodály Zoltán Zenepedagógiai Intézete képviseletében én köszönhetem Önöket, és közvetíthetem Erdei Péter igazgató úr és a zeneszerző szülővárosa Kecskemét üdvözletét. Je to pre mňa veľká česť ako zástupcu Hudobnej akadémie Zoltána Kodája, že vás môžem pozdraviť a tlmočiť pozdrav riaditeľa Petra Erdeiho Kecskemétu, rodiska majstra. Csitárt boldog falunak kell neveznünk, mert hírnevét nem valamilyen országos, vagy világra szóló, vagy éppen borzasztó eseménynek köszönheti, hanem, idézőjelben értve, csak egy dalnak, a népzene és népköltészet egy méltán népszerűvé vált remekének. Obec Štitáre môžeme nazvať ako šťastnou obcov, pretože meno táto obec nedostala alebo nevybrala si podľa akýchsi tragických udalostí, ale len v úvodzovkách vďaka melódii, ktorá sa stala v ľudovej tvorbe nádherným dielom. Ha Magyarországon, vagy a Kárpát-medence magyarok lakta más területein, de talán bárhol a világon, ahol magyarok élnek, arra a kérdésre, melyek a kedvenc népdalaik, biztosak lehetünk benne, hogy a nagy többség válaszában ott lesz az Acsitári hegyek alatt kezdetű dal. Keď sa v Maďarsku alebo v Karpatskej kotlíne v obciach s maďarským obyvateľstvom alebo aj niekde inde opýtame, kde žijú Maďari, aká je pieseň ich najzdravšia alebo ktorú najviac poznajú, určite je medzi tými piesňami aj pieseň a Csitári hegyek alatt, pod Csitárskymi vrchmi. 1914. június 1-én énekelte Kodály Zoltán népdalgyűjtő fonográfiába Nagy Jánosné Szakó Veron 26 éves nitrácsai születésű fiatalasszony. V júni 1914 spievala pani Cako Verona, 20-ročná rodáčka z Čechyniec, túto pieseň Zoltánovi Kodájovi. Ráillik erre a dalra is Kodály Zoltán megállapítása. Idézem. A népdal a kifejezés tökéletes átszűrtségében, tévedhetetlen igazságában, ellenállhatatlan életességében csak is a legmagasabb rendű műalkotáshoz hasonlítható. Môžeme povedať o tejto piesni v citáte pána Zoltána Kodája, že táto hudba a táto ľudová pieseň je vynikajúcim výtvorom hudobného umenia. Kodály Zoltán énekzongorás feldolgozása a magyar népzene sorozatban. Még inkább átplantálása a Zoborvidékről Erdélybe, a székelyfonó balladás életképébe emelte a csitári dalt az egyetemes magyar zeneművészet magasába. Kodály Zoltán túto pieseň v spracovaní klavír a spev dostal do výšav maďarského ľudového umenia. Ami a szöveget illeti, le kell lepleznünk a zeneszerzőt, hiszen az Alsó-Csitáron gyűjtött egyetlen verszakhoz saját Gömöri és Bartók Tolna megyei gyűjtéséből illesztette a feldolgozást, illetve az iskolai tankönyvek és a népdalmozgalom által népszerűvé lett változat második és harmadik strófáját. Musím prezradiť, čo sa týka Zoltána Kodája, že k prvému veršu tejto piesne on sám zložil ďalšie dva verše, ktoré sa doteraz spievajú. Így lett a dal a tudós népzenekutató és ihletett zeneszerző jóvoltából szinte jelképpé a magyar népzene népköltészet egyik mintadarabjává. Az első indítatást mégis a hajdani dalos és a daltermő vidék adta. Köszönet érte. Týmto sa stala táto pieseň symbolom maďarského ľudového umenia a vzorom maďarskej piesne. Talán megbocsátják ezt a kicsit hosszúra sikeredett eszmefuttatást a Csitár nevét világgá repítő dalról.
Ezzel csak azt akartam jelezni, hogy okkal s joggal állította hálás utókor emléktáblát a magyar népzenekutatás és zeneművészet kiemelkedő személyiségének, akinek fő célja volt, hogy nemzete hangját megszólaltassa, elvigye a világba. Týmto by som sa chcel ospravedlniť, že trošku obšírne som hovoril o tejto melódii, ale z tohoto je vidieť, že v Štitároch vďační nasledovníci právom ozdobili túto stenu pamätnou tabulou Zoltána Kodája. De jó okunk van arra is, hogy emlékeztessünk Kodály Zoltán munkásságának egyetemes jellegére és értékére. Az összehasonlító népzenekutatás például sokat köszönhet neki is, akárcsak Bartók Bélának. Máme právom si spomíname na Zoltána Kodája a týmto aj porovnávame jeho dielo a vďaka jemu, ako aj Bartók Bélovi za piesne, ktoré dozbierali v tomto regióne. Ezt a munkát abban a szellemben végezték, amelyet Kodály a nagy román zeneszerző Enescu emlékére írott soraiban fogalmazott meg. Nem csak méltatású, hanem mintegy feladatot adva kortársainak és nekünk, az utódoknak. Túto prácu viedli v duchu, ktorej Kodály napísal tieto slova. Idézem Kodály gondolatait. Két vagy több nép által énekelt dallamok eredetét többnyire igen nehéz megállapítani. Ehhez a kérdéshez csak a minden sovinizmustól mentes, elfogulatlan népzenekutatás nyúlhat a siker reményében. Eddig az idézet. Tovább is lépett a szűken tudományos területről gondolatmenetében. Ezt mondta, ezt írta. A népek közti megértést és barátságot csak ilyen lelkülettel lehet szolgálni. Kodály Zoltán napísal aj nasledovný citát. Medzi národmi porozumenie a priateľstvo len piesňou sa dá dosiahnuť. Igen, Kodály Zoltán sok tapasztalat és mély tudás birtokában állíthatta, ahogy önismeretünkhöz elengedhetetlen saját népi nemzeti hagyományunk elsajátítása, úgy más népek, a velünk együttélők és távolabbiak jobb megértését is segíti, ha megismerjük népzenéjüket, népművészetüket. A feladat ma is érvényes, rajtunk áll, hogy kölcsönösen teljesítjük ezt. Zoltán Kodály z vlastnej skúsenosti vedel, že tak porozumieme iný národ, keď vieme o svojom národe to, čo je v piesniach a jeho folklóre. Ezért az útmutatásért is tisztelettel és hálával gondolhatunk Kodály Zoltánra, mint tanítómesterünkre, amikor megkocorozzuk Csitári emléktábláját. Köszönöm. Vďačný Zoltánovi Kodályovi ako nášmu učiteľovi a s úctou kladieme vence jeho pamätnej tabuli. És most következik a debreceni kölcsei kórus. Laci.